Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, Peregszászi nyúltenyésztő vagyok, és a mai videó témája a nyulaknak a vedlési időszaka, a nyulak vedlése. Hát ha még új vagy a csatornámon, akkor tudni kell rólam, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. Hát sajnos egy kicsit esős az idő, viszont ugye ez májusi eső, ami aranyat ér. Remélem nem lesz nagyon zavaró a videóba. Nézzétek meg, milyen szép lett a kert. Először szeretném megmutatni, amire ugye ki lett hordva a nyúltrágya. Valamilyen szinten csak visszaadja magát. Viszont valóban beszéljünk a vedlésről, és azért szeretném a mai dátumot kihangsúlyozni, ugye május 22-e van, mert nézzétek, pont erről jutott eszembe, itt van ez a nyulam, ami éppen vedlik. Miről vevődik észre? Hát elsősorban nézzétek meg azt a szőrmennyiséget, ami jelenleg van a ketrecében. Még csak most kezdte el, de nagyon gyorsan végig is ment rajta. Tehát lényegében egy ilyen 2 hét alatt, és már az új bunda van rajta, ha minden jól megy. Bár múltkor már egyszer kitakarítottam, viszont most újra ki kell lesz. De beszéljünk arról, hogy mi is a vedlés lényegében. Tehát maga a vedlés a nyulaknak a bunda cseréje, ami évente 2-szer szokott előfordulni. Ilyenkor a nyúl lecseréli a téli bundát nyárira, illetve van időszak, amikor a nyárit cseréli le télire. Na most minden nyúlnál, ami érdekesség, ez egy beinduló folyamat, és ez rendszeresen megtörténik. Hogy mikortól lehet számítani rá? Hogy igazából, ha a nyulad elérte már legalább az 1 éves kort, akkor ő garantáltan vedleni fog. Tehát ilyen 8-7-9 hónapos nyusziknál még nem, de 1 éves kor után, hogyha az idő is olyan, tehát mit jelent, hogy az idő is olyan, tavasz, vagy pedig ősz van, akkor a nyulad garantáltan vedleni fog. Na most ennek a vedlésnek sokan bizonyára észrevettétek, főleg akik már évek óta tartanak nyulat, vannak egyrészt negatív, és vannak pozitív következményei is. Mik a negatív és mik a pozitív következmények? Hát a vedlés időszak elsődleges negatív tulajdonsága, hogy mikor vedlik a nyúl, és itt főleg a nőstény nyúlra gondolok, olyankor a nyúl egyszerűen nem fogja felvenni a kisnyuszit. Tehát nem fog benne fogantatás létrejönni. Tehát a bakot fel fogja venni, a bak meg fogja ugrani, de hiába pároztatod, és várod, és nincs kisnyuszi. És sokan ilyenkor sajnos vannak olyan nyulas gazdák, akik úgy gondolják, hogy hát akkor biztos a nyullal van probléma, és vagy nyakon vágják, vagy lecserélik, holott lehetséges, hogy csak épp a vedlés időszak volt, tehát erre nagyon figyeljünk oda. És milyen pozitív következményei vannak? Hát pozitív következmény mindenképpen az, hogy szebb lesz a nyúlnak a bundája. Felfrissül a bundája, és ezáltal természetesen frissíti önmagát, hiszen muszáj a szőrt folyamatosan lecserélnie. Még negatív következményéhez tartozik, hogy ugye a ketrecet akkor sűrűbben kell takarítani. Mire kell figyelni a vedlés alatt? Hát a vedlés alatt elsődlegesen figyelni érdemes arra, hogy így, ahogy most van a ketrec, ne legyen. Tehát én is ezt direkt szemléltető példaként hagyom meg nektek. Tehát ha meglátjátok, hogy a ketrecben már ennyi szőr van, akkor feltétlen kezdjétek el kitakarítani, még akkor is, hogyha, mint látjátok, most volt nemrég frissen takarítva, ezt mutatja a friss szalma itt alatta. Mert ez a rengeteg szőr, ami itt van a ketrecébe, a kaja által, az itató által egy az egybe be tud kerülni az ő étrend közben az ő gyomrába, beleibe, és sajnos ugyanúgy el tudja tömíteni a falakat, és ezáltal, tehát magát a bélfalakat, és ezáltal puffadást vagy más betegséget okozhat, tehát akár bele is pusztulhat a nyúl. Nagyon fontos, hogy magát a természetes vedlést, és itt mutatok más nyuszikat is, ezek most jelenleg mind bakok, őnála is most indul befele a folyamat,
nem szabad összetéveszteni más bőrbetegségekkel, vagy szőrbetegségekkel, mint például az atkásodás, vagy a rüh. Ugye, hogyha azt látjuk, hogy csomóba hullik ki a szőr egy nyúlból, tehát csomóson, vagy pedig hozzáveszed a kezedet, és egy az egybe simán ki tudod szedni belőle ilyen akár egy ilyen 2-3 centi alatt is a szőrt, akkor az nem biztos, hogy a vedlés következménye, hanem ott valószínű valamilyen betegség állhat fenn. Tehát ne tévesszük össze más szőrhullásos betegséggel. Ami még nagyon fontos info a vedléssel kapcsolatosan, hogy minden nyúl egyénileg vedlik. Tehát ha megkérdezitek valakitől, hogy mikor van a vedlési időszak, akkor úgy igazából csak általánosságot lehet mondani, még például az, hogy a vedlési időszak tavasszal és ősszel van. De hogy ez konkrétan még nyúlnál mikor indul be, erre pontos dátumot mondani lehetetlen, hiszen függ a kortól is. Tehát fontos, hogy tudjad azt, hogy a te nyulad mikor fog vedleni, ha már van 1 éves, akkor ősszel garantáltan vedleni fog, és tavasszal garantáltan vedleni fog. És ugye beszéltem arról, hogy van egy negatív tulajdonsága a vedlésnek, mégpedig az, hogy a nőstények hiába felveszik a bakot, nem kapnak kisnyulat. És ugye beszéltem arról is egy korábbi videómban, hogy én ezt hogy tudom megoldani, mert ezt ki lehet játszani, mégpedig úgy lehet kijátszani, hogy egy az egybe úgy pároztatok, hogy májusban születnek meg azok a kisnyulak általánosságban, amelyeket én majd szeptember-októberben fogok pároztatni. És látjátok, itt van az első ilyen eresztés, ők már kibújtak a fészekből, 2 ilyen fészket, 2 ilyen fészek lett nekem, ami speciál ők lesznek az őszi anyák. Mutatom a másikat is. Ők még kisebbek, egy héttel fiatalabbak, nagyon cukik. Tehát lényegében úgy tudom kijátszani az egészet, hogy április végén, vagy április közepén még pároztatok 1-2 anyát, és ezekből az anyákból, vagy ezekből a kis újszülöttekből, vagy ezekből a kisnyulakból lesznek nekem augusztus, szeptember, október, mikor, hogy, tehát 4 hónapos koruk, ha már meg lesz a nyulaknak, olyan nőstények, amelyeket nyugodtan fogok tudni pároztatni, és ezáltal az van, hogy lesz természetesen ugyanúgy kisnyulam decemberben is, vagy vágnivaló nyulam. Na most tudni kell azt is, hogy van egy időszak, amikor úgy általánosságban véve egyik nyúl sem párzik. És ez az időszak, ezt több nyúltenyésztő is én úgy gondolom, vagy nyúltartó alá tudja támasztani, aki évek óta tart. Mégpedig ez az időszak nem más, mint az augusztusban elkezdődő időszak, ami tart egészen október, de sok esetben november végéig. Tehát ilyenkor a nyulak még csak meg se akarnak állni, mivel bennük van genetikailag, hogy készülnek a tére, és ők már nem akarnak utódot vialni, nem akarnak, hogy újra utóduk legyen, mert egyszerűen attól félnek, hogy a hidegbe nem fogják tudni felnevelni. És ha ezt ki tudjuk viszont játszani, akkor semmi probléma nincsen. Én minden évben kijátszom ezt az időszakot, tehát ilyenkor szoktam az augusztusi hónapban pároztatni a fiatalokat, amelyek elérik a 4 hónapos kort, és ha ez megvan, akkor azt biztosítom vele, hogy egész évben folyamatosan van vágónyulam, folyamatosan van kisnyulam, és folyamatosan vannak nagy nyulaim is. Így maximálisan ki tudom szolgálni a vevőkört, bármikor jönnek. Hát, én úgy gondolom, a vedléssel kapcsolatban minden olyan fontos infót elmondtam nektek, ami segítséget nyújthat abban, hogy mire kell odafigyelni. Szeretném így megmutatni még a hegyet is, amelyiknek a lábánál lakom, mert egyre szebb ilyenkor már.
Szétek. Nos, ha ti felétek is van ilyen legelő, vagy ilyen rét, akkor szintén célszerű megoldani, hogy itt is micsoda gyönyörű fű van, hogy innen kaszálni a nyulaknak. Ha van időm, és ha minden rendben van, én is szoktam kaszálni. Örülnek érte, főleg itt egy kis vasút, onnan látszik, és ezen a kis vasúton már nem jár vonat, de viszont az mind a vasúttársasághoz tartozik, az a rész, és azt a részt nyugodtan le lehet kaszálni. Hát köszönöm a figyelmeteket, köszönöm, hogy itt voltatok, legyen szép a napotok, sziasztok!